Hát a Lumen kávézó már 12 éve itt van a Mixed téren, és 3 éve vagyunk itt a Horánszkiban, és reméljük, hogy még sokáig itt maradunk. Ugye egyrészt van a kis helységünk, ami továbbra is van a Mixed tér 2-ben, és a Mixed tér 3 alatt volt egy másik helységünk, ami annál azért nagyobb volt, és ott kezdtünk el egy csomó mindent csinálni, amit korábban nem csináltunk, az 13-ban nyitott. Ott indult a zenei programunk, illetve ott kezdtünk el a kávén kívül mással is foglalkozni, tehát ott álltunk át egy kicsit egy ilyen bár üzemmódra. És azt a házat eladták, azt jelenleg is felújítják, és szálloda épül ott, és amikor ez megtörtént, akkor így nagyon gyorsan keresnünk kellett új helyszínt, és ott akkor eszünkbe jutott az APA, ahol akkor is ugyan működött valami étterem, de azt így tudtuk, hogy nem annyira nagy gőzzel, és hát jóba voltunk egyébként a ház tulajdonosával, mert ő is már nagyon régóta itt van a környéken, és így ismertük egymást, és akkor valahogy így alakult, hogy sikerült megállapodnunk, és akkor ide átköltöztünk, átalakítottuk a teret, és elindítottunk egy még komolyabb zenei programot. Abszolút lokál patrióták vagyunk. Én itt laktam, én itt a környéken 2005-től, és hát nyilván sokat járkáltam. És a Mixed teret mindig is nagyon szerettem. Ez egy szuper hangulatos tér, akkor még az autóforgalom volt, tehát még nem volt sétáló utca, és akkor egyszer így arra sétáltam, és kirakták akkori szabóságra az eladó táblát, és akkor azt úgy sikerült megvennünk végül is, és akkor nyitottuk ott először a Lumen Galéria és kávézót, a galéria megszűnt, és akkor így 2013-ban, tehát ez volt 2008-ban, amikor az nyílt, 2013-ban társultam a mostani társaimmal, akik akkor ebbe beszálltak, segítettek ezt kibővíteni, és egy kicsit a profilon is változtattunk. És akkor igen, tehát abszolút itt a Palota negyedben akartunk maradni. Tehát ez egy annyira élhető kis része Budapestnek, eleve ez amit még 2008-9-ben lezárták a Krúdi utcát, átforgatták az utcákat úgy, hogy gyakorlatilag megszűnt az átmenő forgalom, hogy tényleg ez egyik legélhetőbb része Budapestnek. És ennek is a Mixed tér talán a közepe. Koncerteket is szervezünk, ami amiatt is fontos nekünk, mert hogy nagyon szeretünk koncerteket szervezni, de hogy egyébként meg ezekre is azért elég sokan szoktak jönni, ami fontos része szintén a bevételünknek. Hát az első hír az olaszországi helyzet volt, akkor ugye már megijedtünk, hogy azért ez már nagyon közel van, és egy ilyen ideér akkor hát nem leszünk könnyű helyzetben, most igyekeztem kerülni a csúnya szavakat, és hát aztán valóban ez be is következett. És hát így viszonylag, tehát így napról napra változott az, hogy értelmezzük a helyzetet. Ugye először rögtön vettünk nagyon sok fertőtlenítő sprét, meg ilyesmit, és akkor így gondolkoztunk, hogy jó, ebben a helyzetben hogy tudunk tovább működni, és így napról napra változott, mit tudom én, tényleg kevesebb, mint egy hét alatt jutottunk el oda, hogy március 15-én úgy döntöttünk, hogy akkor ezt így nem, mert ez borzasztó nyomasztó, tehát hogy tényleg így ezen jár a vendégek, meg hát így kezdtek így a vendégek is eltűnni, és mindenkinek ezen jár a feje, hogy akkor most így hogy kapja el a vírust. És egyszerűen nem éreztett. Nyomasztó is volt, meg felelőtlenségnek is éreztük akkor ezt így tovább folytatni. Úgyhogy akkor bezártunk, egyébként aznap végül ki is jött a kormányhatározat, hogy akkor be is kell zárniuk a helyeknek. Mi akkor úgy döntöttünk, hogy hibernálódunk, amíg szükséges, nyilván fogalmunk se volt, hogy ez mennyi ideig fog tartani. Akkor rögtön felhívtuk a ház tulajdonosát, aki nagyon rugalmas volt, és rögtön megértette a helyzetet, és sikerült úgy megállapodnunk, hogy legalábbis ne nőjenek jelentősen az adósságaink. Gondolkoztunk a házhoz szállításon, de hát ez egy viszonylag régi konyha, ami itt lent üzemel nagy rezsivel, és így nem tudtuk elképzelni, hogy megérje házhoz szállításra. Volt egy nagyon hosszú bizonytalan helyzet, ami hetekig tartott. Ugye a legnagyobb probléma az volt, hogy a dolgozókkal mi lesz. Tehát, hogy nyilván nem tudtuk nekik fizetést adni, hiszen nem voltak tartalékaink. Hogy ez az egész pont a szezon előtt
ütött be, tehát amúgy is ez a január-február az talán a leggyengébb időszak, úgyhogy abszolút minden tartalékunkat feléltük addigra. És hogy akkor mi legyen a dolgozókkal, kapnak-e a cégeken keresztül valami támogatást, amit tovább tudunk nekik adni. Ugye ez hetekig tartott, míg egyáltalán kiderült, hogy nem, tehát ilyen nem lesz. Tehát ugye a mi bevételünk 100%-osan megszűnt. Volt ugye ez a munkahely védelmi, nem tudom mi, ami mondtam először 50%-ig, aztán talán 70%-ig, de hogy ez nem vonatkozott ránk, úgyhogy sajnos aztán tényleg hetekkel később kellett azt mondanunk a kollégáinknak, hogy jobban járnak, hogyha munkanélkülivé válnak. Nem mondhatnám, hogy kaptunk különösebb segítséget bárhonnan is. Szerencsére a legtöbben örömmel visszajöttek most, hogy újra nyitottunk. Tehát nagyon örültünk, hogy újra ki tudunk nyitni, és amikor ugye hát ez is ilyen nagyon, hogy is mondjam, tehát ilyen short notice volt, hogy szombat délután jelentették be, tehát gyakorlatilag 0 munkanappal a hatályba lépés előtt, hogy akkor hétfőn ki tudunk nyitni. Hát mi itt azért erre már valamelyest számítottunk, tehát itt már a nagy lument azt kitakarítottuk előtte, nem volt már sok teendő, az udvart kellett még gyorsan megcsinálni vasárnap. Most nagyobb az udvarunk, mint normális esetben, mert a háztulajdonosa megengedte nekünk, hogy akkor egy kicsit nagyobb részt használjunk belőle, mivel hogy a belső vendégteret nem lehet használni. Szóval akkor így egy nap alatt gyorsan mindent megcsináltunk, és akkor hétfő reggel egy ilyen repülő starttal kb. Ki is nyitottunk, nagyon örültünk, nagyon sokan jöttek hétfőn, tehát ilyen szuper boldog volt mindenki, hogy végre lehet jönni. És egyébként továbbra is nagyon örülünk, hát azóta egy kicsit, főleg a nappali időszakban kicsit kevesebben jönnek, tehát azért hozzánk jártak külföldiek reggelizni, diákok, nem is feltétlenül turisták, hanem itt lakó külföldiek. Igen, tényleg sok diák járt ide napközben. Este már azért úgy eléggé tele van a hely, vagyis hát így hétköznap is. A Mikszáth tér az igazából szuperül megy, mert az egy viszonylag, hogy is mondjam, tehát egy kis hely, aminek nem annyira nagy a fenntartási költsége, itt azért még nem érezzük magunkat teljesen biztonságban. Hát még kíváncsian várjuk, hogy alakulnak a dolgok.